Használtam még a Bourjois-nak ezt a sötét puderét. Azt hiszem, hogy őt már nem lehet kapni, de hasonló színű pudereket igen, vagy egyszerűen a bronzosítót is használhattok helyette. Én most a meleg árnyalata miatt őt választottam. A szememre elsőnek került a Lancôme-nak egy dűn, szahara színű, homokszínű szemhéjpudere, és használtam még Waze-nek ezt a Kryolan Supracolor terméket, és neki a száma az Green 21-es. És ez a gyönyörű irizáló szín a szemhéjamon, pedig egy megtermék. Ő így néz ki, ilyen a színe, és neki a neve, nem tudom pontosan, megnézem majd, és akkor kiírom a videónak a végére, hogy mi is az ő száma. A szempillaszpirál, ez a False Lash Effect Max Factor szempillaszpirál volt, amit szintén nagyon-nagyon szeretek, és előtte még használtam ezt a szempillagöndörítőt. A fénynek a szemem sarkába ezt a Catrice szemhéjpudert használtam, neki pedig a száma az 420-as, ő egy nagyon szépen fénylő aranyos árnyalat. A számra pedig egy Number 7 rúzs került, aminek egy természetes nude barna színe van, egy nagyon szép őszies árnyalat. Sajnos ezt a terméket Magyarországon nem lehet kapni, de hasonló színeket biztosan találtok. Én nagyon szeretem a Number 7-nek a rúzsai, mert nagyon-nagyon krémesek, és érzem, hogy nem csak szép színt adnak az alkaknak, de közben ápolják is. Na, lássuk a videót! Ezt a sminket a Maybelline Affinity alapozójával kezdem. Azért választottam ezt a színt, ez egy creamy beige szín, 14-es, mert egy nagyon világos porcelán hatású bőrszínt szeretnék elérni. És mindemellett az is fontos, hogy teljes fedésű legyen. Ez az első alkalom, hogy kipróbálom ezt az alapozót, úgyhogy még nem tudom, hogy milyen, de a nap végére ki fog derülni. Mikor ilyen másfajta bőrtónust választunk, mint amilyen az arcunk, akkor vigyázzunk arra, hogy a füleket se hagyjuk ki a dologból, és a nyakat se. Jó, és ezt addig kell folytatni, ameddig látszik a testünk. Az arcom kontúrozásához ezt a régi Bourjois sötét pudrát fogom használni. Hát a szemet már sajnos nem látom, de őnek igazán sötét színe van. És elég határozott kontúrokat fogok csinálni ehhez a sminkhez. A szememre alapnak ezt a zöld Supracolor-t fogom használni a Kryolántól, és ezt az új vegyemmel fogom felhívni. Ezzel lebelve a színnek az intenzitását. Hagyjuk egy kicsit nyugodni ezt a szemem. Addig fogok egy fluffy ecsettel fel fogok vinni. Most a fluffy ecset és egy szahara szín, egy homok barna szín. Most jön az irizáló zöld szemhéjpuder, és én ezt egy lapos ecset segítségével fogom feltenni a base-re.
ugyanaz az ecsetnek az élére teszek egy picit ebből a zöldből, és alul is keretezem bele a szemem. Most a fluffy ecsetre teszek ebből a zöldből egy keveset, és ezzel fogom összedolgozni még ezt a két színt, ugye a barnát és a zöldet, hogy egy kicsit szebb legyen az átmenet. Hogy kopog ki az eső. És egy szemöldök ecsettel a barnából, amit először használtam, a homokszínből, kicsit felviszek még alulra a zöld alá. Jó, most jön korrektor. Vízben alatt egy Catrice méregzöld szemceruzával fogom kihúzni. A belső szemzugba teszek egy kis fényt. Most jön a szekülőgöndörítő. Számat egy Number 7 rúzsal fogom kifesteni. Ez egy nude barna szín. Bárcsak lenne kizárólag van szám. Ez a smink, ez kész is van, remélem tetszik nektek és ki fogjátok próbálni. Kellemes napot nektek! Sziasztok!